Hoztunk kalapácsokat, baltákat, meg még egy csákányt is. A kedvenc baltám a gitár volt. Tehát, ahol X betűt látsz, ott ledöntheted a falat. Használd előbb a nagy fejszét, az rock'n'rollos. A nagyot? Igen. Jó, otthon van a ház úrnője? Ez az! Nincs elég hely a lendítéshez. Ne feledd, hogy abban fut egy elektromos vezeték is. Az a következő. Nincs elég hely. Kiabált, hogy rock'n'roll! Rock'n'roll! Neki esett a falnak. Micsoda? Az véletlen volt. Lepihenek. Vigyázz! Jöhet a térdepelő szamuráj figura. Elszórakoztunk a szerszámokkal, a végén baltákat dobáltunk át a falon. Egy napra elegendő kárt okoztunk. Egy gitárt is elvesztettünk az akcióban. De megérte? Most visszamegyünk a műhelybe dolgozni. Ezt elviszem újra húroztatni.